Sziasztok! Mai adásunk vendége nem más, mint Lengyel Kálmán, alias Kuli, csontkovács masszőr, akivel beszélgetni fogunk a csontkovácsolásról, magáról a masszőrségről, és őróla magáról. Sziasztok, hello! Szia, örülünk, hogy eljöttél, Örülök, és hogy itt vagyok. Válaszolsz nekünk ezekre a remélhetőleg érdekes kérdésekre, remélhetőleg választ kapnak a nézők is, és mindazok, akiknek valamiféle olyan gondolatai voltak a masszázsal, vagy a csontkovácsolással kapcsolatban, amit itt most el tudunk, ahogy mond, hesegetni. Mi inspirált téged arra, hogy csontkovács masszázs területén helyezkedj el? Hogyan indult a karriered? Hú, hát ez jó kérdés. Még magam sem tudom, egyszer csak hirtelen belecsöppentem az egészbe. Egyszer csak úgy benne voltam. A csontkovácshoz jártunk nagyon sokat, és nekem nagyon tetszett, amit ott láttam, és a munkája nagyon tetszett. És mindig úgy felnéztem rá, hogy ott olyan problémákat oldottak meg, vagy oldott meg az a csontkovács, amit mondjuk az orvosok nem nagyon tudtak mit kezdeni vele. És akkor sokszor így elgondolkoztam rajta, hogy ennek a szakmának lesz-e még utánpótlása. És hát csak így megszületett bennem az ötlet, hogy elmegyek masszörködni. És miután az megvolt, akkor utána tovább léptem és kerestem csontkovács tanfolyamokat, és tanáltam is Debrecenbe, Petrovszky Zoltánnál, aki rendesen kiképzett mi. Engemet, meg ugye a társaimat is, amiknél ott, akikkel voltunk. Ez mikor történt? Hány évvel ezelőtt? Azon 2 éve. 2 éve. 2 éve, igen. Rakjuk egy kicsit tisztába az emberek fejében, hogy mit is jelent pontosan az a csontkovács masszázs, és miben különbözik a hagyományos masszástól, mert sokan ugye masszázs. Hát igen, masszázs, megyünk masszázsra, igen. Szóval a masszázs annyival különbözik a csontkovácsolástól, hogy a masszázs az izmokon, a kötőszöveten dolgozik, meg a bőrön persze. A csontkovács az meg az izületeken, a csontokon, az izületeken dolgozik. A sokkal célirányosabb, sokkal hatékonyabb, gondolom, legalábbis én így látom. Sokan tudatosan jönnek csontkovácsolásra, vagy előbb kikérdezik a véleményedet, hogy mit ajánlsz, vagy te méred fel az ő állapotokat? Én már úgy dolgozok, hogy amit ugye elsajátítottam, én ezeket összegyúrtam egy csomagba az egészet, és akkor én ezt úgy használom, hogy a masszörködést is, és a csontkovácsolást is így egybe. Szóval úgy alkalmazom a kezeléseket, hogy mind a kettőből dolgozok. Milyen gyakori problémákkal fordulnak hozzád a vendégeid, a látogatóid? Hát a leggyakoribb problémák a nyak és a derékfájdalmak. A szpondilózis és a derékfájdalmak. Meg az ischiász problémák, ülőidegbecsípődés, inkább ezek vannak. Ez minek köszönhető ezek a... Hát a szpondilózis az én szerintem az ülőmunkának, meg az a napi telefon, hogy egész nap a fejünk lent van, és akkor egyfolytában görgetjük a Facebookot, vagy azt, amit. Az edzőteremben is azt látjuk, hogy a fejünk lefele van, szóval... Ez egy ilyen általános probléma, igen. De hogy ez ekkora hatással van a szervezetünkre ilyen szempontból is? Tehát, hogy a csontok meg az izületek elmozdulnak? Pontosan. A fejünk egyfolytában lefele van, órák hosszán keresztül, vagy felveszünk egy olyan pozíciót, egy irodába, számítógép előtt, észre se veszük el, telik 8 óra hosszú, amikor onnan ki sem mozdultunk. Normális, hogy az izomzat, az be fog állni egy idő után. 5-6 év után az fogod érezni, hogy az nem tett jót neked. A csontkovácsolás az nem egy mostani szakma, hogy így mondjam. Ez már évszázadok, illetve évtizedek óta létezik, ugye? Hát én ahogy láttam, amit én így kutogattam, így meg lehet tekinteni a Google-ba is, be lehet pötyögtetni, mert az ősi egyiptomiak is alkalmazták. Szóval vannak róla feljegyzések, hogy az ősi Egyiptomban már voltak csontkovácsok. Mennyire érdekes, hogy jelen korunkban miért kell járjon az ember csontkovácshoz, és mekkora különbség van
például a múltbéli dolgokkal kapcsolatban. Hát most a jelenkor embere azért kell menjen, mert ülőmunkát végez, azért kell menjen, mert sokat telefonozik, azért kell menjen, mert nem feltétlenül nem az úgy tartja. ülőmunka, de Nem úgy legtöbb tartja a esetben testét. igen. Legtöbb esetben igen. Nem egy modernkori kezelési forma ez. Ez egy ősrégi. Hát szerintem nagyon régi. Ugyanúgy, mint a masszázs is, az is nagyon-nagyon régi, szóval azt meg utána se lehet nagyon nézni, hogy mennyire régi. Mióta létezünk, azóta mind szerintem van. Igen. A manuálterápia mindig volt. Milyen hatással van a helytelen testtartás a gerincre, illetve az egész testre is? Ezt hogyan lehet kezelni, vagy hogyan tudsz ezen segíteni? Hát a helytelen testtartás, ugye a gerincünk akkor eldeformálódik, és a probléma az, hogy a csigolyák mellől ideggyökök jönnek ki, amik összekapcsolódnak a szervekkel. Csak egy példát hozok fel, akinek a C7-es csigolyával van problémája, az általában pajzsmirigy problémája is van. Ha mondjuk C1-essel van probléma, akkor fejfájás, magas vérnyomás, fülproblémák, ilyesmi. Szóval mindegyik csigolyának az ideggyökök, ahogy jönnek ki, a szervi összekötetésbe áll mindegyik. Visszatérve egy kicsit az ülőmunkára, illetve ez a helytelen testtartásra, hogy milyen tanácsot tudnál adni azoknak, akik ülőmunkát végeznek, hogy hogyan lehet, ha nem is teljesen, de egy kicsit így megelőzni ezeket a problémákat. A munkahelyen amennyire megengedi a főnök, hogy óránként fel kéne állni. Egy kicsit mozogni, egy kicsit átmozgatni, egy kis tornát, ugye lehet tornákat végezni az asztalnál is. Ma már, hogyha bemegyünk a YouTube-ra, akkor ottan tanálunk nagyon sokat ezekből a jellegű tornákból. Meg a mozgás. A mozgás az kéne. A mozgás a munka után, sokan mondják, hogy nincs rá idő, nincs rá lehetőség, de sajnos kell rá szakítani időt. Kell rá szakítani időt, mert ha nem, akkor utána csak problémák lesznek. Itt is fontos a megelőzés. Megelőzés lenne a legfontosabb. És már azok is, akik sportolnak, ugye azoknál is kialakulnak problémák. Szóval az nem azt jelenti, hogy ha valaki elmegy sportolni, akkor ő már nem fog eljönni egy masszázsra vagy egy csontkovácshoz, mert ugye neki is kialakulhatnak, meg van, hogy ki is alakulnak problémák. A profi csapatoknál mindenhol van masszőr. Igen, abszolút. A profi csapatoknál van masszőr. Minden sportág. Minden sport, pontosan. Foci, kosár, minden ami csapatsportág. Az izmok, amik igénybe vannak véve, akkor az igényli a masszást is, és igényli a relaxot is. Ezt akartam még kérdezni, hogy a csontkovácsolás maga mennyire preventív, megelőző beavatkozás, illetve mennyire tűzoltás, mármint, hogyha érted a... Igen, hát... Megelőzni nagyon sok mindent lehet vele, mert ugye a gerincünket tartsuk karban, szóval ez olyan, mint egy autódat a karban tartod, akkor ugye az meg fogja hálálni utána. Ugyanez van a gerincünkkel is, de sokan már akkor jönnek, amikor már nagy a baj. Amikor nem tud felállni, amikor nem tud megmozdulni, amikor már nagyon szúródik, amikor már nagyon fáj. Hát olyankor már sokkal nehezebb rajta segíteni. Lehet, de sokkal nehezebb. Olyankor szoktam javasolni, azért orvoshoz menjen el, azért nézzék meg egy orvos, és nézze meg, ha ír fel neki kezelést, szedje a kezelést, és akkor így párhuzamosan így szerintem be lehet iktatni a csontkovácsolást, a masszást, és elég jó eredményekkel. Tehát mindenképp azt javasolod, hogy egy szakorvos is hát ugye, ha nagy a baj, ha nem olyan, csak fáj egy kicsit a derekam, vagy egy kicsit a nyakam, de hogyha tényleg, ha nagy a baj, akkor egy orvos az nézze meg. És az lenne fontos tényleg, hogy ne az utolsó percre hagyjuk ezeket a dolgokat. Lesz egy olyan kérdés, ami hát picit ilyen elkerülhetetlen, de vannak ilyen mítoszok, ugye, meg tévhitek a csontkovás masszázsról, amelyeket szeretnénk itt eloszlatni. Miket hallottál, vagy mik azok az ilyen megnevettető, úgymond szóbeszédek, vagy konspirációk, amiket hallottál a csontkovácsolásról? Hát hallottam olyat, hogy nem menj csontkovácshoz, meg kitöri a nyakadat. Vagy félek elmenni a csontkovácshoz, meg kitöri a nyakamat. Hát ezek mítoszok tényleg. Mert mink erre ki vagyunk képezve, hogy mennyit kell abból a nyakból, és mit lehet, és mit nem lehet. Nem kell félni egy egyáltalán nem kell félni tőle, mert azok a hangok, amiket adnak ki, hogy TikTokon lehet görgetni, és ott, de ugye nem mindenkinek vannak olyan hangok. Ezt is hozzá kell tenni, hogy vannak olyan vendégeim, akik tényleg nem hallatszik semmi. De meg lett kezelve, de nála nincs az a
az a recs. Aha, igen. És ez mitől van ezek a recsenések? Vagy ezek, A levegőbuborékok szabadulnak fel olyankor az izületek közül, és az mi hallatszik. Az adja ezt a hangot, ezt a... Ez félelmet Igen, kelt, pontosan. úgymond az olyan nézőkbe vagy hallgatókba, akik nem néznek utána pontosabban ezek az információnak, csak így elsőre ítélnek. Tehát akkor nem kell félni ettől. Nem a csont törik olyankor. Hát mondjuk igen, akkor tényleg lenne az ortopédia, hogyha hát akkor ezeket a tévhiteket el tudjuk esegetni, tehát nyugodtan lehet menni, mert nem fog történni probléma. Én amit még hallottam, meg kaptam, hogy ilyen vérnyomás problémák merülhetnek fel, akkor ez szívinfarktus, mert hogy rosszul egy csont elzárhat, vagy megnyomhat ereket. A nyaki artériák ugye ott futnak a C7-től egészen fel a C1-ig, de most mondom, hogy azoktól nem kell félni, mert nem tekerünk akkorát rajta, hogy kitekerjük az embernek a nyakát, vagy hogy akkorát, hogy azok az artériák elszakadjanak. Igen. Milyen gyakran érdemes menni egy ilyen kezelésre? Mi az, amit te javasolsz? Pácienstől függ. Most attól függ, hogy milyen jellegű problémával keresett meg, vagy esetleg mekkora nagy a probléma. Ha mondjuk akkora nagy a probléma, akkor szoktam javasolni, hogy úgy hetente folytassunk egy 4-5 kezelést így sorba, addig míg a probléma megszűnik, vagy enyhül, és akkor utána ilyen karbantartás. De vannak olyan vendégeim is, akik csak karbantartásra jönnek, hogy nem éreznek úgy különösebben semmit, csak ők szeretnék, hogyha a gerincük állapota és az izületek állapota igen, rendben legyen. Melyik a jellemzőbb? A karbantartás, vagy a buk kevesebb van. Akkor jönnek meg, amikor ég a ház. Hát ilyenek vagyunk, mink emberek, hanyagok vagyunk. Addig míg látjuk, hogy csöpög a vízcsap, majd mikor majd folyik, akkor majd eltörik a cső, majd akkor hívjuk a vízszerelőt, addig nem. Igen, ezt említetted az előbb, hogy a mozgás, munka utáni mozgásnak mekkora szerepe van, vagy mekkora jótékony hatása van, és mondtad, hogy sokaknak hogy nincs lehetőség, illetve nincs idejük. Szerintem a legnagyobb probléma valószínűleg az idővel van, mert lehetőség az már adott. Tehát lehetőség az igen, lehetőség van, szalontán van lehetőség, van már lehetőség úszni, van nagyon jó felszerelt edzőtermünk van, lehet futni, biciklizni, mindent lehet. Most, hogyha kivennénk azt az időt, vagy vágnánk abból az időből, amikor pörgetjük a kütyünket egész nap, mondjuk vegyünk le belőle fél órát, hogy ne pörgessük fél órát, hanem csak vegyünk le belőle, akkor már igen, egy 10 percet lehet szállni. Egy 10 percet szerintem... Naponta 10 perc az már sokat. Így van, 10-15 percet, hogyha szánnánk arra, hogy már ugye van idő nézni tévét, van idő görgetni a telefont, és akkor magunkra meg nincs. Ez igen, sajnos igen. Milyen szerepet játszik a stressz a testnek, az izmainknak, illetve az izületeink állapotában? 80%-at szerintem. 80%. Hogy én láttam, hogy 80%-a szerepet játszik benne. Akik be vannak feszülve, stresszesek, annak már eleve felvesz egy olyan állást, egy olyan védekező állást az izmai, és azt egész nap folytatja, 5-6 év múlva gondolhatod akkor, hogy milyennek lesznek az izmai. Merev, meg beton. Ez azt jelenti, hogy nem tudunk ellazulni? Hát nagyon sokan nem. Nem vagyunk elég lazák. Nagy a nyomás rajtunk. Ezt látom, hogy egyre nagyobb a nyomás rajtunk. A számlák azok jönnek, azokat fizetni kell. Az infláció megyen feljebb, ugye ez mind nyomás, főleg vannak gyerekek, ahol nagy a család, keveset keresnek, és ugye ebből kifolyólag egy család fenntartónak mondjuk hatalmas nyomás nehezedik rá. És ez okoz... Hát ez okoz a stresszt, okoz bemeredik a nyaka, a trapéz, a hátizmok. De hát a saját tapasztalataid alapján igen, körülbelül 80%. Hát a stressz ahogy mondani szoktam, a stressz megöl minket. Ez az egyik legnagyobb ellenségünk, a stressz. És könnyű mondani, hogy ne stresszeld magad, mert
mondani. Nagyon könnyű mondani, de vannak gyakorlatok, amiket lehetne alkalmazni stressznek, de az alá kéne tegye magát az ember, szóval erre is melózni kell. Saját tapasztalat is, azt hiszem beszéltük így privátban is, hogy szerintem az a legnagyobb gondunk, hogy élni nem tanítottak meg minket. Tehát azt, hogy hogyan használjuk ezt a testet, tehát hogy ez a test ez megvan, de ezt karban is kell tartani ahhoz, hogy aztán jól legyen. Ezek hiányoznak azért az emberek tudás készletéből. Igen, mert még viszünk egy olyan programot, hogy mondjuk elmenni egy masszázsra, vagy elmenni futni, ez luxus. És nagyon sok emberben ez benne marad, hogy hát az kimegy a pályára futni, hát jó sok ideje van. Vagy van olyan vendégem is, aki szégyeli mondani, hogy jön masszázsra, idősebb, mert a ugye idősebb korosztályú barátnőik azt utána kicikizik. És ez most halál komolyan mondom. Mert hogy hát az jár masszázsra. Hát most sajnos. Nem, hogy példát vennének róla, hanem azért, mert foglalkozik magával, mert ad magára. De tényleg. Ez nagyon nagy probléma, mert így befolyásolja a társadalom, és a közvetlen és közvetett környezetet így befolyásol minket. Igen, mert így lettünk nevelve, ezt a programot visszük, és a problémánk az, hogy a programot azt meg adjuk át a generációkon keresztül, addig még meg nem szűnik ez a program. Nem érzel egy pici változást ebbe a programba azért az utóbbi 4-5 évben? De van, azért az emberek már felszabadultabbak sokkal inkább. Sokkal nyitottabbak az ilyen dolgokra, mert azért én például ezelőtt pár évvel, vagy 4-5 évvel ezelőtt nem láttam, hogy ennyien foglalkoztak volna magukkal, vagy tényleg olyan embereket látok futni, vagy mozogni, akikről nem gondoltam volna. Tehát, hogy azért van egy ilyen ébredés ebbe a dologba. Szerintem az emberek ébredeznek. Szépen lassan, tényleg egy lassú folyamat, de az emberek ébredeznek. És kell, hogy foglalkozzanak magukkal. Most nem azt mondom, hogy most mindenki menjen el masszázsra, vagy menjen el csontkovácshoz, de tényleg vannak olyan tevékenységek, amiket ugye lehetne csinálni azért, hogy az életszínvonaluk egy kicsit magasabbra nőjön. Igen. Hogyha javasolnál a vendégeknek, vagy nézőknek egy olyan dolgot, hogy hogyan válasszanak megbízható csontkovácsot, vagy masszört maguknak. Mire érdemes figyelni? Na hát ez egy nagyon jó kérdés. Hát mire érdemes figyelni? Hát legyen képzése. Szerintem ez az első. És hogy is mondják, hogy a gyümölcséről ismerjük meg a fát. Igen. Tehát a legjobb reklám az szájról szájra. A szájról szájra, pontosan. Hogyha javasol valaki, így van, tehát az a legjobb. Így van, de szerintem kell legyen, jó, ha van egy képzése, egy átlagos anatómiai tudással azért rendelkezzen, azért ha valaki bemegy egy csontkovács rendelőbe, azért már a csontkovács kérdezze már meg tőle, hogy van egy csontritkulása például. Csak egy példát hoztam fel. Tényleg ezt akartam még kérdezni, hogy amikor bemegy hozzád egy páciens vagy egy vendég, akkor te felméred az ő állapotát? Az egészségügyi állapotát, igen. Nincs egy beültetett stand például, vagy az, amit az imént is mondtam, hogy nincs egy csontritkulása, vagy tud-e róla. Szóval ilyen alapvető kérdések azért vannak. És hogyha például a nézőink közül valakinek mondjuk cukorbetegsége van, vagy valami magas vérnyomás, akkor ezt mindenképp jó tudni róla, igen, jó tudni róla, de most az, hogy valakinek nagyon magas a vérnyomása, most attól az, hogy csinálsz neki egy masszázs, attól leesik a vérnyomása, szóval az csökkenti a vérnyomást. Igen, csak egy példát mondtam. Nem kell megijedni. Nem kell megijedni, igen. Ezt az, aki cukorbeteg, hát annak meg az egészen más. Nincsen ilyen szempontból akkor a köze egymáshoz. Tudásod szerint, vagy információid szerint hányan foglalkoztok csontkovácsolással itt ebbe a régióba? Hogy így most mondjam, szűkítsem le, Bihar, Hajdú-Bihar megye, esetleg Románia, Magyarország. Hát Magyarországon nagyon sok csontkovács van. Ott azért ezek a képzések így szerintem, meg az emberek is jobban hajlanak felé. Nálunk vannak itt is jó csontkovácsok, még Szalontán is úgy tudom, hogy van.
Nagyváradon is, mert ott például van egy kollégám, amikhez szoktam én járni, ő meg én hozzám, jobban fog most kibontakozni. Mert van rá igény. És ez minek köszönhető szerinted? Hát a társadalmi életünknek. Ennek a ülő munka, akkor egy kicsit az ébredésnek is, hogy egy picit jobban foglalkozzunk magunkkal, ugye? Igen. Gondolom ezek. Igen, mert régen hallottuk, hogy van csontkovás mondjuk egy faluba, és akkor oda elmentek az emberek, amikor problémájuk volt. Nem is olyan messzi volt, hiszem vadászon volt egy öreg bácsi, aki foglalkozott ezzel, és mondom, tényleg mindenhonnan jártak hozzá, és nagy eredményekkel. De ma már ugye vannak kiropraktörök, meg vannak rá képzések, én is végeztem ilyen képzést például Kolozsváron, és azok, mit tudom én, aki masszőrködik, ugye elvégez egy ilyen tanfolyamot, akkor már ugye már mindjárt többet tud segíteni azon a vendégen, aki bejön hozzá. A szakmádon belül vannak különböző szintek? Tehát amiket még el lehet érni, vagy amiket... Hát még élünk, mindig tanulunk, de ahogy minket tanított a Zoli, szóval itt nekünk szinteket kellett feljebb menni. Volt 1-es, 2-es, 3-as szintű. Amikor megtanultuk az 1-es szintet, akkor ott úgy is volt, hogy szóval át kellett menjen egy bizonyos vendég a kezünk által, igen, addig még utána feljebb tudtunk lépni még egy szintet. Tehát gyakorlat. Igen, és ő ezt le is ellenőrizte, szóval amikor elmentünk hozzá, akkor ő ezt le is ellenőrizte, hogy akkor végezi le rajtam egy csontkovács kezelést, lássam, hogy... És akkor jössz, velem az élő showba, vagy magadsz? Amint gondolkoztam, hogy ehhez a szakmához azért hatalmas bátorság kell, mert főleg az legelején, mert hogy oda mész is meg kell fogni egy embert, lehet nálad nagyobb, lehet nálad kisebb, de mindegy, azt ott meg kell fogni, és el kell indulni rajta. Igen, vannak technikák, amik nagyon sokat számít az, hogy mennyire ismered a technikákat, mert akkor elég könnyedén. De tényleg, ha bejön egy 150 kilós valaki, akkor ott tényleg oda kell tegyed magadat, szóval ott azt tényleg meg kell fogni. Meg fel kell emelni azt a lábat. Hát ha van erőd, elvállalod, ha nincs erőd, akkor nem vállalod el, akkor passzolod. Vannak olyan kollégáim is, akik 60 kilós kis hölgyikék, hát ő nem fog ilyen jellegű embereket vállalni nyilván, mert nem bír velük. Hanem az ő súlycsoportjában ottan szépen tud dolgozni. Mekkora bátorság kellett ahhoz, mikor, ha visszaemlékszel még az első, úgymond, kezelésre, vagy első oktatásra, amit Debrecenbe kaptál, mekkora bátorság kellett ahhoz, hogy elindulj ezen az úton? Szerintem kellett hozzá. Emlékszek is rá, hogy most ezt el kell mondjam, az első vendégem, aki jött csontkovácsolni, nem tudta felhúzni a cipőjét. Nem tudott lehajolni. Valahogy meg volt nyekkelve. Jó, mondom, úristen, mit fogok én ezzel mostan csinálni? Hát mondom, lesz, ami lesz, mondom, amit tanultam a képzésen, ezt végig fogom rajta csinálni szépen, és meglásd, hogy milyen ki belőle. Úgyis volt, felfektettem az asztalra, és akkor amit tanultam ugye az egyes technikában, én azt szépen végigcsináltam rajta. Amikor onnan felállt, akkor jaj, úristen, fel tudom venni a cipőmet, le tudok érte hajolni, le tudok hajolni. Elnéztem, hogy mondom, az én csináltam. Ez azért durva. Én csak a technikákat alkalmaztam, amiket tanítottak. És amikor az első képzésed volt, vissza tudsz emlékezni, hogy milyen volt az, hogy elsőre úristen, hogy fogom meg, hogy mit, nehogy kárt tegyek benne, volt ilyen érzése? Volt, hát persze egymáson gyakoroltunk, és hát elég sokat bénáztunk, meg kell mondjam. Minden kezdett ilyen. Így van, de hál' Istennek, ugye Zoli addig nem adott ki a kezéből, míg azt a technikát meg nem tanultad, míg az a mozgás ki nem jött, ugye ott állt melletted, fogta a kezedet, szóval tényleg le a kalappal előtte azt a türelmet és meg azt a tudást, amit ugye átadott nekünk. Milyen egy csontkovács napja? Ugye vannak bizonyos szakmák, ahol tudod, hogy rutinszerűen ez lesz, ezt kell csinálnom, és nem nagyon ér meglepetés. Gondolom, ez nálatok nem így van. Hát itt minden nap más. Minden nap más vendégeket, nem minden nap más vendégeket, mert van nagyon sok a visszajáró, de
Vannak meglepetések, igen. Azért gondolom, hogy a rutin itt nem annyira játszik nálatok. Nem. Hát ahány ember annyiféle. Mindegyiken máshogy kell dolgozni. Nem lehet minden emberen egyformán dolgozni, vagy egyforma nyomás végezni mindenkinél. Mindenki más igényel. És ezt mennyire nehéz volt az elején megszokni, vagy mennyire volt az ilyen pszichésen egy picit ilyen diszkomfort? Nekem annyira nem volt. Én azért úgy tudtam alkalmazkodni mindegyikhez. Azért úgy ráéreztem azért mindegyiknek, hogy azért mire van szüksége. Az ember függő, gondolom ez is, hogy ki milyen intuícióval rendelkezik. Te mikor döntötted el, hogy ezen a pályán szeretnél elindulni? Én nem döntöttem el, nekem csak ez így jött. Így egyik napról a másikra így beugrott, és akkor csak úgy jött. Én nem gondolkoztam ezen előre, hogy én majd ezt fogom csinálni, majd mit tudom én abban meg abban az évben, vagy én majd készülök erre, hogy én majd egyszer csak így azt vettem észre magam, már benne vagyok. Ez a te életedre jellemzők az ilyen, hogy is mondjam, az ilyen véletlenek? Szerintem véletlenek nincsenek. Értsd jól, tudom. Idézőjelben véletlenek jellemzők az életed. Nincsenek véletlenek szerintem. Szerintem minden okkal történik. Az biztos. Csontkovácsok, szoktak-e csontkovácsokhoz járni? Ajaj. Alig várom, hogy legyen valami összejövetel, akkor mindenki agyba fűbe csontkovácsoljuk ott egymást. Láttam néhány fotót ugye az interneten, a oldalatokon, hogy volt egy találkozó is. Találkozó van, igen, akkor ott egymást kezeljük. Sűrűn tartjátok a kapcsolatot egymással? Sűrűn vannak ilyen találkozók, esetleg képzések, vagy bármiféle interakciótok? Nem mondhatnám azt, hogy sűrűn, de találkozók vannak. Összeszoktunk ülni, úgy a masszőrökkel, úgy a csontkovácsokkal tényleg vannak. És akkor meg tudjuk osztani egymás tapasztalatait, véleményeit, meg tudjuk beszélni, vagy esetleg, hogyha olyan problémával találkozok, amivel még nem, akkor nyugodtan felhívhatom a mestert, vagy akár még kollégámat, hogy igen. tudnak-e segíteni, vagy ilyen esetben mit lehet tenni. Bizalommal tudsz hozzájuk fordulni, és akkor lehet, hogy nekik már megvolt ez a tapasztalatuk, és akkor tudnak segíteni. Ez egy fontos dolog bármilyen szakmában egyébként, főleg aki így emberekkel foglalkozik, hogy tapasztalat. Én úgy érzem, hogy nincs köztünk konkurencia, szóval nem azért vagyunk, hogy itt konkuráljunk egymással, hanem azért, hogy segítsünk az embereken. Akkor ez egy jó közösség. Igen. Említetted, hogy nagyon fontos az erőn felül, hogy milyen technikával dolgozol. Igen. Körülbelül hány fogás vagy technika létezik a csontkovácsoláson belül? Hát a mesterem, hogy mennyit tud, azt nem tudom. Hát szerintem olyan 400-500 körül. 400-500 fogás. Az azért elég. Sok, igen. Vannak gondolom fogások, amiket sűrűbben kell használni, és vannak, amik ritkábban. Így, ahogy mondod, pontosan. Mi volt az a legextrémebb eset? A legextrémebb? A te eddigi tapasztalatod alapján, amivel találkoztál? Amikor egy idősebb hölgy, egy idősebb hölgy bejött hozzám, és mondta, hogy kiment a válla a helyből, mert festette a falat, vagy micsodát, azt leesett. Elesett az állványról. És akkor megnéztem, akkor a válla benn volt a hóna alatt. És azt vissza kellett húzni. Az durva. Az csont az itt volt a hóna alatt. Az de durva. Az durva volt, igen. És hogy tudsz ilyenre felkészülni? Mert most csak mondom, zárójelben, ez is embertől függ. Igen, mondjuk a képzésen ugye ilyet nem látsz. Mert ugye nem akasszuk ki senkinek a vállát, hogy most gyere, kiakasztottuk Zsoltinak a vállát, és akkor tegyük vissza. Hanem itt van egy elmélet, amit elmagyaráznak, és ha jön egy ilyen eset, akkor hogy nyúljál hozzá, hova tedd a kezedet, és még az a technika, amiket ilyenkor alkalmazod. És ugye utána, hogy mit javasolsz neki, hogy a válla legyen lekötve, hogy az izület az szépen erősödjön vissza, nem mozgassa a vállát legalább 2 hétig, kezit. Azért ez kell egy lelki állapot is, mert... Hát kell, mert hogyha nem vagy rá felkészülve, akkor elküldök. Vagy ha nem vállalod be, mert nem muszáj bevállalnod. Igen. Csak tudod, így belegondolok, hogy ugye sok ember
ha lát mondjuk egy ilyen dolgot, akkor lehet, hogy rosszul van, vagy érted? Tehát azért mondom, hogy kell egy lelki állapot ahhoz, kell egy felkészültség, hogy azt mondd, hogy jó, oké, higgadtan, nyugodtan, nézzük, mit tanultam, hogy hova kell nyúlni, meg ilyennel még nem tapasztaltam, vagy igen. Találkoztam én. Igen. Azért ez durva. Mi volt az első gondolatod, mikor megláttad? Nem gondolkoztam. Nem gondolkoztam. Az volt az első, hogy segítsek rajta. Tényleg nem gondolkoztam, hogy nem... Ott nincs helye az, hogy te most bepánikolsz, vagy én most ezt nem csinálom, vagy amikor fáj neki, vagy ordít, akkor most nem teszem oda magamat. Ilyen nincs. Meg kikapcsolsz és végzed a munkádat. Végzed, amire hivatott vagy. Mondtad, hogy mindig tanul az ember. Tehát mi a következő szint, vagy a következő lépés, amit szeretnél? Én így nem terveztem semmit. Ha az utamba kerül, akkor tudni fogom, hogy nekem lesz ott helyem, vagy nem lesz helyem, vagy el akarom azt végezni, vagy nem. A kettőnk privát beszélgetésében említetted, hogy a jövőben van egy ilyen tervet, hogy Nagyváradon, illetve Kolozsváron. Igen, szeretnék tartani ilyen napokat így a Nagyváradon, Kolozsváron, Aradon, Belényesbe, Temesváron is. Egy ilyen egynapos csontkovács kezeléseket, hogy ott is ismerjenek meg, és ismerjék meg ezt a technikát. De ezt említetted, hogy azért már most is rengetegen jönnek más megyéből, vagy más városokból hozzá. Igen, vannak Nagyváradról is, Aradról is, Kisjenő, Belényesből, meg persze a környező falukból. De akkor a hír az terjed. Azért mondom, igen, hogy egyre többen ismernek. Most már azt kell, hogy mondjam, hogy igen, egyre többen. Meg így szájról szájra. Az a legjobb reklám. Ez mindig. Tehát bármi, figyelj, szerintem a legjobb reklám az, mikor valaki javasol, ajánl, valaki be jó tapasztalata volt, meg minden, tehát ennél jobb reklám nem is kell. A jövőben tervezed azt, hogy ezt a tudásodat továbbad olyan fiataloknak, akiket érdekel? Gondoltam rá, de ahhoz még rengeteg tapasztalatot kell gyűjtsek, és rengeteget kell még ahhoz tanulni, hogy helyt tudjál állni, mint oktató. Szóval azért én szerintem egy oktatónak azért legyen egy olyan 10 év legalább legyen, 10 valamennyi év legyen a háta mögött, úgy, hogy tényleg az végig dolgozta azt a 10 évet. Lehetséges, nem tudom, nem gondolkoztam még ilyesmi, de lehetséges. Nem. Valószínűleg. Nem, ki tudja, mit hoz a jövő. Ja, persze, egyértelmű. Csak azért mondom, mint egy ötlet, ugye, mert azért ez a szakma, amit beszéltünk, ugye, azért már régi, és akkor ahogy látjuk, azért az évszázadok során azért mindig ment tovább. Ment tovább, és ez mindig kifinomult. Szóval mindenki adott hozzá valamit, és mindenki tett hozzá valamit, és tényleg ma már olyan kifinomult technikák vannak, hogy sokszor még én is meglepődök rajta, hogy pont azt ott úgy azt ki lehet úgy roppantani. Tehát akkor gyakorlatilag itt a fejlődés szint új technikák alkalmazása, vagy új technikák tanulása lehet még. Így van, pontosan. Tehát igazából ez a szint. Az a szint, hogy mindig vannak olyan fogások mondjuk, amiket nem ismersz. És akkor ugye azokat elsajátítod. És ez olyan, mint egy szerszám egy autószerelőnek, hogyha behoznak egy olyan autót, amik mondjuk hibások, van hozzá szerszámod. Nem kell átküldjed a szomszédba, mert neked már van hozzá. Megvan az eszköztárad. Megvan az eszközöd, pontosan. Megvan az eszköztárad. Hát itt is a tudás. Tehát a tudás és a tanulás vágy, ez a fontos. Tehát ebbe a szakmába is. És ahogy látom, ez benned megvan. Tehát ezt látom, hogy igen, a tudásvágy ez. Mennyire kell elhivatott legyen egy csontkovács, vagy mennyire kell szeresse a szakmáját? Szerintem 1000%-osan. Hogy bemennél-e dolgozni, ha tudnád azt, hogy 3 hónap múlva vége van a világnak. Igen, ez egy jó dilemma amúgy, ezen már sokat töprengtünk. Beszélgettünk is ezzel kapcsolatban Katával, ő egy picit másképp fogta fel, tehát hogyha tudnád, hogy beteg vagy hogy hát ugyanaz. De hogy ez egy érdekes dolog. És te bemennél? Be. Ha holnap tudnám, hogy vége van mindenki, akkor is bemennék.
Melyik az a pont, ami miatt bemennél? Azért, hogy segíts máson? Vagy azért, mert ennyire szereted? Vagy a kettő összefog? Hát a kettő szerintem. Mert nagyon szeretek segíteni, és tényleg szeretem az embereket. Meg szeretem csinálni. Egyszerűen, amit csinálok, azt szeretem és szívből csinálom. Nem tudom még mit szerettem volna kérdezni, ha esetleg van olyan dolog, amit nem kérdeztem rá, és te el szeretnéd mondani, ne tartsd Szerintem magadban. nagyon jó kérdéseket tettél fel. Igyekeztem, de mindig van olyan dolog, mindig utána jut eszembe, hogy még ezt megkérdezhettem volna, de tudod mit? Semmi baj, mert hogyha eszembe jutnak új kérdések, meg vannak új dolgok, akkor várlak szeretettel vissza ide, és ugyanígy beszélgetünk egy Bármikor. jót. Itt vagyok. Nagyon szépen köszönöm, Én hogy itt voltál. Köszönöm a lehetőséget. Jó szórakozást mindenkinek. Sziasztok! Sziasztok!